Hát ez talán a mai együttműködésünknek az egyik kulcsa, hogy ezen a területen előrelépjünk. A kétoldalú kereskedelmi kapcsolatok nagyon szépen fejlődtek az elmúlt években, meg háromszorozódtak, és elérték a 120 millió eurót, amivel Magyarország a Koszovó 15. legfontosabb kereskedelmi partnere. Elsősorban Magyarországról érkeznek ide Koszovóba termékek, nagyrészt élelmiszeripari termékek, tehát nagyon sok különböző sajtok, rákcsálnivalók, illetve nagyon sok marhahús, tehát abból nagyon jelentős a magyar import Koszovóba. Ezen kívül gépek, tehát ilyen jellegű termékek, Koszovóba, Magyarországra pedig elsősorban bútorok ilyen jellegű termékeket szállítanak. Úgyhogy ez egy fontos terület az együttműködésünknek. Amin még mindenféleképpen dolgoznunk kell, hogy a nagyobb magyar cégek is megjelenjenek itt befektetőként, úgy, mint egyes környező országokban. Tehát ez a következő éveknek a célja, hogy a magyar nagyvállalatok is felfedezzék ezt a koszovói piacot, és megjelenjenek itt a befektetőként is.